Sziasztok, Loki szurkolók! Ez itt a Loki Section. Hétvégén kezdődik, vagyis folytatódik a bajnokság, úgyhogy nem vesztegetjük az időnket. Én Macskin Laca vagyok. Én pedig Bár Zalán, sziasztok! Szevasz Zalán! Szia Laca! Na, vágjunk is bele. Foci torna volt a hétvégén. Kezdőfelütésnek csak annyit, hogy kezdetben ott úgy 15 perc elég lesz, mire elég 15 perc, ez volt a mi álláspontunk is, nem baj, így kell, hogy véget érjen. Aztán néhány perceket játszottunk, amúgy ilyen 5-6, 8-at, tök mindegy. Nekem keddig olyan izomlázam volt, mint az állat. Tehát, hogy ez a fotel szurkoló magatartás, meg ezt én is elértem volna, meg ezt még ettől nekem is jobb állóképességem van, ezek a dumák nem állják meg a helyüket innentől kezdve. Igen, tehát aki most erre a tornákra nem jött, az jöjjön el legközelebb, és tényleg mutassa meg, hogy ezt ő is berúgja, meg hogy azt még ő is lefutja, mert nem olyan egyszerű az. Ugye 6 darab egyszer 15 perces meccs alatt. Igen. Szerintem mindenki úgy elfáradt, hogy a tornának a résztvevőjének nem az egész, de a 80%-a biztos, hogy izomlázzal kelt és feküdt még egyszer-kétszer. Igen, egyébként nagyon jó kis torna volt szerintem, jó hangulat volt végig, jó volt ott úgy együtt sportolni, király volt ott bent abban a csarnokban, én még nem voltam soha. Mondjuk elég hűvös volt azért, de nyilván kint is volt mínusz 8-10 fok. És ugye megelőzte ezt a tornát, amire szintén volt szerintem azért 20-30 érdeklődő, egy ilyen akadémia túra. Én még így nem voltam az akadémián, hogy így be volt mutatva, ott a különböző irodáktól, meg különböző ilyen személyzeti helységektől, videóelemző helységektől kezdve, de szerintem nagyon menő, és szerintem igazán büszkék lehetünk erre a létesítményre. Aztán ugye szóba került az, hogy most egy újabb pálya került ott kialakításra, meg hogy folyamatos fejlesztés alatt van. Úgyhogy jó volt szerintem így belelátni, így úgymond laikus szurkolóként, hogy hogyan áll össze így az egész akadémiának a működése. Az nekem baromi új információ volt, és talán ti sem tudtátok, de lehet, hogy te igen, hogy mikor az akadémiai tervezés elindult, akkor már az egyetem, Debrecen város és az akkori tulajdonos, ugye Szima Gábor már akkor elkezdték tervezni az akadémiát, és még a TAO előtt. Szóval már azelőtt nálunk tervezés alatt állt ez az akadémiai rendszer, hogy a TAO finanszírozás egyáltalán behozták volna az utánpótlás sportba. Ez azért szerintem nagyon menő dolog, hogy Debrecenben kvázi attól függetlenül is ilyen irányba mentek a dolgok. Igen, hát ugye Debrecenben ez egy alapvető terv volt, a TAO-t és mindent megelőzően, hogy itt legyen egy akadémia. Hát ugye ez a BL-be jutásunk előtt már meg volt álmodva, és a BL-be jutásunk is a TAO előtt történt még bőséggel, és már, ha jól emlékszem, már akkor be lett jelentve, vagy készül az akadémia. Igen, sok mindenről beszéltünk. Egyébként köszi Szalánci Zolinak is a körbevezetés, szerintem nagyon informatív volt, és egy csomó olyan infót megkaptunk, amit nem tudhatunk. Itt akarok is kérdezni egyet, mert én erre az akadémia túrára nem mentem el, hanem te mentem el, én már voltam ott sokat, meg ott is tanítok egyébként, minden héten vagyok ott. Hogy mi volt számodra a leginkább tetsző, vagy legmeglepőbb dolog itt az akadémia túrával kapcsolatban, ami új info volt neked? Nekem az ilyen teljesen új információ az volt, hogy van ott egy ilyen, hát nem is tudom milyen iroda, egy ilyen vezérlő, ahonnan kvázi az összes pályára rálátnak, ezért, hogyha valahol megy kint az edzés, akkor onnan úgy be tudják látni ott azt az egész részt, illetve ott a katapultrendszerről tudtunk meg egy csomó mindent, hogy az milyen konstrukcióban van, hogyan ad át adatokat, hogyan kerül annak az elemzése. A katapult ugye az a melltartó. Igen, az a melltartó, és akkor ott ilyen fun fact-ek is megoldásra kerültek, hogy ha például az edző nem kapcsolja ki a rendszert, akkor ha felteszik a buszra és utaztatják azt a katapultot, akkor úgy tűnhet, hogy mondjuk 47-tel fut a játékosod abba a percben, és akkor emiatt jól le kell határolni. Ez ugye már csak azért is fontos, hogy az adatokat mennyire kezeljük, helyén nem kezeljük. Azt szerintem ilyen jó volt hallani ezeket, hogy hogyan vesznek át belőle adatokat. Minden nagy utánpótlás korosztály ezt már használja, és ugye abból is kialakítanak ugye olyan edzésrendszert, amiből, hogy most neki pihennie kell, vagy neki másfajta gyakorlatot kell elvégezni, azt szerintem tök jó volt, illetve ott maga szerintem az, ami, én nem jártam ilyen nagypályás öltözőben szerintem 10 éve, és az a futballszag, ami ott volt. Szóval az volt a legkirály, mert például a Nagy Erdei stadionban már számtalanszor voltam az öltözőben, ugye túra, meg egyéb rendezvény alkalmával, ott nincs ilyen futballszag, mint kint a park, és tudjátok, ez a sportkrém, meg így az belerohadt cipő, izzadság, minden, de hogy mégis ez a futballszag. Igen, tehát, hogy nekem ez volt. Hogy mondjam, olyan
nem déjà vu, a nosztalgikus dolog bemenni egy ilyen öltözőbe nekem is. És akkor utána meg, hogyha magára a tornára átmegyünk, hogy szerintem igaz, hogy 8 csapat volt, de szerintem itt a DVRC közösségének minden szegmense képviseltette magát, hiszen azért voltak itt a táborból is csapatok, voltak itt az oldalsor is csapatok, volt egy olyan csapat, ahol csak tótok voltak, ugye, vagy tótbalogok. Igen, Tóth és Tóth Balog csapat, igen, ott egy nagy családi kohézió volt. Igen, hát ugye mi a szervezőként, meg az akadémiáról az edzők is indítottak egy csapatot, akik ugye második helyen végeztek. Végül szerintem tök jó volt, és jó lenne, hogyha jövőre még színesebben, még több csapattal tudnánk megcsinálni. Igen, és ugye már erről beszéltünk, hogy volt, aki kijött kisgyerekkel, voltak anyukák, akik kijöttek, tehát hogy ugye kezdetben ez most csak a fociról szólt, de hogyha ebből hagyomány lesz, mint ahogy szerettük volna, akkor lesznek kísérőprogramok kicsiknek, nagyoknak, és akkor mindenki megtalálja majd a maga helyét. Ezúton is köszönjük mindenkinek, aki segített ebben, hogy ez megvalósulhasson. Nagyon remek kis rendezvény volt. És akkor rátérve a DVSC-re, véget ért az edzőtábor, nem volt kimondottan hosszú, nem játszottunk kimondottan sok meccset. Múlt héten talán említettük is, hogy a Blagojevic érában azért ott majdnem 3 hetes edzőtáborok voltak, meg 6 edzőmeccs is körülbelül. Itt most 3 meccs volt, és ugye, hogy ment a csapat? 6-án ment, és 20-án jött haza, tehát ez egy 2 hetes kirándulás. 12 nap. Ugye pont Zsuzsák Balázsral ma volt egy Igen. interjú is ezzel kapcsolatban, ahol mondta is, hogy most azért nem volt annyira sok meccs, mert ugye jóval rövidebb a téli szünet, mint eddig volt, és nem volt rá szükség, hogy annyira intenzív legyen ez a tábor, mert annyira nem engedték el magukat a játékosok, meg nem voltak annyit pihenő, hogy indokolt legyen ez. Abszolút, és akkor az utolsó edzőmérkőzésre, ahogy egyébként annak lenni kell, összejött a győzelem, és amennyiben fontosak továbbra is az edzőmeccsen elért eredmények, akinek ez fontos, az most ezt a vágyat kielégíthette, mert végül nyertünk, és a 2 gólt is már csak azután kaptuk, miután ilyen garbage time volt, tehát már így majdnem mindegy volt a mérkőzés alakulásában. Hát meg azért ott, amikor azt a 2 gólt kaptuk, a 2 belső védőnkből az egyik a Terca Gergő volt, aki amúgy szélsővédő és 18 éves, a másik pedig Szakád Dénes, aki 16 éves, bár ő belső védő, de attól még 16 éves. És akkor én nem láttam ezt a meccset, de streamelték, tehát streamen követhető volt. Igen. Te nézted végig? Néztem, hát az első félidőt végig, a második félidőt úgy, ahogy éppen bele tudtam kukkantani, mert közben azért nekem volt dolgom. Én úgy gondolom, hogy az első félidei kezdő csapatunk lehet nagyjából az, amivel kiállunk a Diósgyőr ellen egészen biztosan. Hosszú távon talán a Kulbacsuk helyett kerül be a Hoffman vagy a Lang Ádám, mert ők ugye a edzőtábor egészen alatt valamilyen fajta sérüléssel bajlódtak. Igen, a Hoffman az már egy jó ideje azért, igen. Tehát hogy itt a Meiasnak a szerepe, meg így a leigazolása az fel is értékelődik pont emiatt, mert a Hoffmantól ugye hogy búcsúztunk el? Fantasztikus fejes gól a Fehérvár ellen, stabil teljesítmény, szinte minden meccsen egy stabil sárga, emiatt a 6. meccsen egy stabil kimaradás, de hogy én nem láttam azt jönni, hogy a Hoffman ennyire perifériára szorul sérülések miatt ebben a szezonban. Igen, hát ugye ő kezdődött neki ez egy könyökműtéttel a nyáron. Igen, az valami nyaralás közben elesett, elcsúszott, valami nem sportsérülés volt. Én ilyen bulvár részleteket nem tudok. Azokat hozom én. Igen. Tehát volt neki ott valamilyen sérülése, ami után mikor visszajött, akkor ugye a Lang Mei az egészen stabil volt, így nem nagyon tudott visszakerülni a kezdőcsapatba, amikor pedig megtörtént, akkor le kellett hozni a 60. percben. Én úgy emlékszem, és akkor nagyon úgy tűnt, hogy azért, mert van egy sárgája, és biztos, hogy kiállítják, mert nagyon úgy nála ez azért belefér. Nála azért benne van. Viszont utána meg nem került vissza egyáltalán, és többször a keretből is kimaradt. Tehát valószínű valami vele megint van. De azért a Langra és Hoffmanra mind a kettőre szükségünk lenne, de az egyik őjükre legalább, hogy valamilyen rotációs lehetőségünk legyen ott a belső védők között, bár egyébként a Kulbacsuk jól megoldotta ezen a meccsen. Igen, én itt attól, ugye mondtad, hogy ez hasonlít leginkább ez az első félidő, akkor most tényleg teljességén Erdélyi, Kusnyír, Meijász, Kulbacsuk, Vajda, Szücsi, Juga, Cibla, Gyugyi, Bermejhó és Bárány elől. Én a Vajdát, én nem értem, hogy miért kell a Vajdát szélsővédőbe játszatni. Tehát, hogy tudom, ezzel elment az egész évad ebbe a Loki sectionbe, hogy ezen lement, most jól megy a csapatnak, miért kell azt mondani, hogy a Vajdát ne ját. Mert ne ját. Tehát ne csináljunk egy Ferenc Jani 2-t egy Vajdából, én már eddig elmegyek, hogy... Egyetértek, viszont én látom a relációt abban, majd a fiatal perceknél erről beszélünk, hogy miért van Vajda ott, ahol van, a balvédőbe. Hát legyen máshol. Az a baj, nem tudod máshova tenni, mert előrébb ugye a Szűcs, Cibla, Zsuzsák van, és hát a Vajda helyén, a szélen ott a Cibla van.
vagy a másik oldalra tudnád még tenni esetleg, de hát nem tudom, nehezen megoldható, mert egyébként azért lesz ez a kezdő szerintem, mert ha így nézed, akkor a Szűcs, Cibla, Vajda, ez 270 perc, hogyha végigjátsszák a meccset, ez a három, meg egyébként az Erdélyi is beleszámít, tehát azzal már 360-nál tartunk. De erre visszatérünk a külön Igen, a igen, fiatal igen, perces igen, rovatunknál, mert ugye oda is el kell majd az erősítés. Én Bermejó gólt rúgott. Hogyha nem számít az eredmény a felkészülési meccsen, akkor a gól sem számít, de ezek nyilván ilyen kiforgatott mondatok, mert hogy ne számítana, tehát hogy azért a helyén kezelve minden számít. Nem hiszem el, hogy a Berméhónak ez hozná vissza, vagy ez indítaná előtt rakétaként, meg üstökösként felfelé a debreceni karrierjét. Szerintem 2 meccs alatt el kell, hogy dőljön, hogy a Berméhónak van-e itt helye. Én úgy gondolom, hogy mivel van köztük egy fura kötelék a Navarróval, játszatni fogja, kezdő lesz. Ha nem, akkor én azt mondom, hogy őt is így el lehet tenni, és amúgy meg ott a Komáromi meg igazán berobbanhat, mert ugye 4 meccs lehetősége lesz arra a szélsőinknek, hogy megpróbálják kiszorítani a Kocsis Dominiket. Kíváncsi vagyok rá. Igen, minden lehetőség adott ez. Ugye, amíg a idézőjeles kezdőcsapat volt fent, addig 2-0 volt. Ugye Gyugyi lőtte gól 11-esből, azt előtte Dodó harcolta. Dodó csinálta, majd Dodó adott egy gólpaszt. Dodó adta a gólpaszt Bermeónak, tehát Dodó az kiharcolt, és Bermének annyi volt a feladata, hogy 11 méterről 1-1 a kapussal tegye el, ahova szeretné. Igen. Amit sikeresen Ilyen abszolvált. még nem volt neki, most volt, és 1-1. És 1-1. Utána a Silouénak a harmadik gólja, majd a Siloué gólja, ami a Loki harmadik gólja volt, az pedig úgy alakult, hogy a Komáromi igazából bement volna, és Komáromi a saját csapata ellen gólt szerezhetett volna, de Siloué a gólvonalon még belepüffölt egyet. Nem láttam, de és így lezárunk. Milyen gálás volt itt az öreg Szilú. Figyelj, neki is kell itt a pozitív megerősítés, és ha már itt a Siloué kapcsán, van itt egy olyan felírt tétel nekem erre a mai adásra, hogy eddig nincs egy mozgás, nem is lesz, pletyka szinten sem túl sokat hallani. Aztán ahogy ezt leírtam, hirtelen kaptunk egy adag pletykát, de én majd később jövök a pletykával, viszont te most azt mondtad nekem a műsor előtt, hogy nem fogunk igazolni szerint egy csatárt. Nem vagyok benne biztos, hogy fogunk. Mert hogy Mert hogy a Siloué ugye itt van az edzőtáborban, gólt is szerzett, és... Ez volt nyáron is. Ez volt nyáron is, viszont az a különbség, hogy a nyár után volt egy ősz, ahol a Silouénak nem volt játékengedélye, vagy nem tudom, hogy mi volt egész pontosan, vagy el akartuk zavarni, de végül nem zavartuk el, és végül elvittük magunkkal az edzőtáborba. Tehát most őt a létszám miatt vittük el egy törökországi edzőtáborba, ahol valószínűleg nem olcsó egy embernek se az étkeztetése, aludtatása, stb. Vagy akarunk vele valamit. A Siloué helyzet az különösen izgalmas szerintem. Különösen izgalmas sportmenedzseri szempontból. Itt adott egy csávó, aki érkezett hozzánk 2024 nyarán. 2024 nyarán 3 kezdőmeccset és egy első meccsen első gólt követően, majd egyébként egy gólpassz Szücsinek az MTK ellen, igen. Valamikor azon az esős meccsen, de nem minden ezek a Szücsi lőtte bombagólt. Egy bomba, és a Silouénak volt a gólpasszában, aztán volt neki egy edzésen egy bokatörése. Így van. Tehát azt mondhatjuk, hogy egy ígéretes kezdés, bokatörés, süty, nem ment neki, aztán visszajött, vagy el akartuk zavarni, vagy nem volt játékengedély. Azért, hogy legalább egy éve itt tartjuk a csávót úgy, hogy nincsen tétmeccsen. Az MB3-ban volt. Az MB3-ban volt, de nincs azon a szinten kezelve, ahova őt fizetjük. Na most, hogyha itt most a Siloué az egy tényező lehet ebbe a DVSC-be, akár Dodónak a cseréjeként, vagy a társaként, akkor az az egyik dolog, amit gondolok, hogy a tényező lesz, hogy kinek köszönhető az, hogy az elmúlt egy évben akkor miért nem válhatott tényezővé a csávó? Hogyha nem lesz, akkor pedig az a kérdésem, hogy kinek köszönhető az, hogy ez a csávó még mindig itt van, és nem győződünk meg arról, hogy el kellett volna zavarni. Tehát, hogy szerintem nála már csak ilyen kétirányú lehet az egész, tehát vagy lejtő, vagy emelkedő, de hogy őt már itt így ettől kezdve ő vele vagy hosszú távon kell innentől számolni, vagy nyáron legkésőbb el kell tőle köszönni, akár van szerződése, akár nincs. Nem tudom. Látszik, hogy önbizalom kellett neki, rugott egy gólt, feliratkozott a táblára, és ezzel ezt megkapta. Én megadnám neki a lehetőséget, mert én úgy emlékszem, hogy amikor játszott, akkor nem volt kutyaütő. Nem volt kutyaütő. Tehát, hogy mondjuk van ez a... nem valami nagy... Azt nem mondom, hogy okos játékos volt, de nem volt képzetlen. Figyeljetek ide,
erre a debreceni afrikai csatárcsodák sorára visszareflektálva. Mikor kiestünk, abban a szezonban volt egy Haruna Garba nevezetű játékosunk. A Haruna Garba nem volt egy rossz futballspíler. Itt Debrecenben. Csak térde nem volt neki. Csak térde nem volt, de aztán meg ugye éppen múltkor lehet, hogy itt valamelyik adás előtt, vagy mindegy, nézegettük, hogy ugyan hova vezette itt a Haruna Garbát az útja. Hát ő egy évvel azután, hogy a DVSC kiesett, már nem volt profi játékos, tehát nem profi ligában szerepelt. Szóval van nekünk egy kicsit ilyen, nem is tudom, ilyen túlzott várakozásunk ezekkel a srácokkal kapcsolatban, és felemeljük emiatt egy jó teljesítményen mondjuk a Haruna Garbát. A Garba talán 10 gól körül lőtt itt abban a szezonban. Nem mondom, hogy 10 lőtt, de 7 és 10 között valahol. Valami olyasmi, tényleg. Na jó, szóval Sziluénak vagy egyik, vagy másik, ezzel egyetértesz, hogy itt most az eldől, hogy vele mi a helyzet. Persze, mindenképpen. És tovább már nagyon őt nem kell itt nézegetni. Ami viszont fontos, itt kiemelte a klubnak a honlapja is, hogy Batik, Lang, Suhodowski, Da Costa, Camarasa, Hoffman, azért ez 6 olyan játékos, akit nélkülözni kellett az utolsó meccsen. Kérdéses, hogy mennyire lesznek egészségesek a szezonnyitóra, vagyis a tavaszi szezonnyitóra. Ugye a Somáról tudjuk, hogy neki azért kicsit hosszabb idő volt a Fradi elleni sérülésből, a Da Costáról semmit nem tudunk, a Camarasának igazából nincs térde, tehát hogy ő csak egy sor a 10-ei utalási listában, csúnyán mondva, pedig nyilván tudjuk, hogy PL játékos volt. A Hoffman az folyamatos sérülésekkel bajlódik, Langádámból semmit nem tudunk, és a Batiknak meg szintén semmit nem tudunk. Fogalmunk sincs róla, hogy mi lehet, úgyhogy ja, tehát hogy ez azért a padot azt meglehetősen lerövidíti. Igen, de azért úgy látom, hogy egy meccsig meg lehetünk, meg reméljük, hogy azért ebből a 6 emberből van 2-3, aki esetleg kisebb, és már keretben legalább be lehet nevezni a Diók ellen is akár. Szóval, ja. Ja, és akkor most jövök azzal, hogy akkor szerinted nem lesz csatármozgás, más mozgást te vársz még? Szerintem egy szélsőt kell hozni, támadót, és egyébként meg amúgy szerintem megvan a csapat. Még talán egy kapus, de nem a kezdő kapust igazolnék, talán kölcsönbe hoznék egy olyat, akiben megvan az, hogy tudna kezdő lenni, a tudása megvan, de a saját fiatalunkat erőltessük. Igen, ennek kapcsán, ugye mondtam, hogy hozok majd valami kis zuhanyhíradót, tehát, hogy ahogy ezt felírtam ide a mai adásmenetbe, hogy nincs nagy mozgás, nem is lehet hallani pletykákat se, ügyeletes pletyka, ilyen gossip girlünk, de nem adja ki, mert férfi. László, kedves hallgatónk László, rögtön írta, hogy a Petrást le fogjuk igazolni a Győrből, mert hogy ragaszkodik hozzá a sportigazgatónk, és hogy csatár meg középső védő fog még jönni, tehát, és aztán ennyi. Tehát, hogy csatár és középső védő érkezik, valamint a Petras a kapuba. Mit gondolsz erről a szintről? A Petrast azt én is olvastam itt az zuhanyhíradóban, hogy kölcsönvesszük, de az egyébként szerintem pont az, amiről mi beszéltünk, hogy kölcsönvesszük a Petrast, de hogyha az erdélyi jól véd, és benn lehet tartani a kezdőbe, és nem szakad össze a nyomás alatt, akkor szerintem a Petras az elpadozik nálunk is. Mint hogy elpadozik Megyó mögött is. Mint hogy elpadozik Megyó mögött is Győrben. A belső védőt, hát azt így megnézve, hogy a Lang is sérült, és a Hoffman is sérült, kell egy belső védő, mert a Hoffman már egész évben problémás. Ha a Langárden fel is épül, azért az meredek, hogy csak a kulbacsukot tudjuk betenni még rajtuk kívül, tehát teljesen jogos. A csatárt azt meg végképp megértem, mert 2 csatárunk ment el, igaz, hogy mind a 2 használhatatlan, de egy használhatót jó lenne hozni. Ja, még akkor is, hogyha ugye itt most a Szilue az előre fog lépni. Én azt mondom, hogy ilyen nagy megváltó igazolásunk már nem lesz. Azért nem lesz, mert tiktak, tehát így hamarosan 2 hét múlva legkésőbb véget ér szerintem az átigazolási időszak Magyarországon is. Nagy megváltóra nincsen szükségünk. Nagy megváltóra nincsen szükségünk, viszont csatárba szerintem kell, ami tudja enyhíteni Donáton a nyomást. Jó csapatemberek kellenek. Nem. Igen, de amúgy ott van, egyfelől tudok vele menni, mert a Suhodowski is eljátszotta a csatárt ilyen hamis 9-esbe, tehát jó, oké. Nincs nagy mozgás, ezekről lehet hallani. Alapvetően ugye itt szóba került már többször, meg másik podcastben is beszélgettünk róla, hogy egy ilyen backup hálóőr kell, és amúgy a fiatalokkal kell jönni, mert hiszen lehet belőle fiatal, persze, de még ne rohanjunk annyira előre. DVTK elleni meccsről
Ugye mindenki körül a Diósgyőrt, ugye folyamatosan beszéltünk azért róluk, mert ugye beszélgetünk az egész NB1-ről, ott a szurkolók és a vezetőség között van egy komoly konfliktus, aminek a következtében például diósgyőri szurkolók szervezett formában nem is látogatják most ezt a mérkőzést, tehát emiatt ugye vesztettünk egy nagyon jó hangulatú rangadót amúgy az NB1-ből, már most ezt egészen biztosan látjuk, de hogy milyen helyzetben van az ellenfél, és milyen helyzetben vagyunk mi. Én azt mondom egyébként, a Diósgyőr jelenlegi helyzetét vizsgálva, nekik nem a DVSZ-t kell szerintem idegenben megverni. Tehát, hogy valószínűleg mindent meg fognak tenni érte, de nem hiszem, hogy nekik ez egy olyan mérkőzés, amit ilyen élethalálra fognak egyébként játszani. Én szerintem élethalálra fogják játszani, azért mert ezzel kezdik a szezont, és pont emiatt a konfliktus miatt ez nagyon fontos lenne, hogy pontokat vigyenek el tőlünk. És hát ugye láttam itt a transfer ablakát a Diósgyőrnek, eddig elment tőlük a Geradani Iránba, ahol éppen Az már fix? Nekem most azt mondta egy Diósgyőr szurkoló, lényegében rokonom, hogy Gera elmegy Iránba. Mondjuk azt nem annyira értem, hogy ott most 1000 számölik az embereket, tehát az egy érdekes move, maradjunk ennyiben. Talán sose jó ott lenni, de most kevésbé, még attól is kevésbé igen, jó. Igen. Mellette ugye hát a legnagyobb értéküket, aki a 24 góljukból 13-ban góllal vagy assziszttal vette ki a szerepét, Ja, az Akoladze. a Fradiba folytatja. Az fix? Az fix, az hivatalos, az be van jelentve. És még ugye ezeknek a pótlásáról nem gondoskodtak. Viszont én itt behoznék egy olyan vonulat, hogy amikor Diósgyőrben nagyjából úgy tűnt, hogy minden rendben van, megvannak a játékosok, megvan a csapat, akkor mindig elvertük őket. Amikor meg nem úgy néztek ki, hogy minden rendben van, akkor például tavaly megtartottuk náluk a Radenkovicsot, mert egyébként akkor már szerintem ki akarták rugni. Amikor a Pelumbit ugye kiállították. Most nem azt mondom, hogy itt valami óriási probléma van és rettegni kell a Diósgyőrtől, de azért nem szabad egy félváról venni ezt a mérkőzést, hanem igenis komolyan fel kell készülni. Szerintem ez így is volt, és hogy milyen helyzetben vagyunk mi, arról szerintem azért érdemes egy hangya pöcörőnyit elidőzni, ugyanis hogyan fognak itt alakulni a mérkőzések a jó öreg NB1-ben, tehát a közvetlen riválisok közül a Puskás Akadémia és a Paks is ugye egymás ellen fog játszani, nekünk ott egy döntetlen nagyon jól jönne, viszont hogyha ott ne adj Isten, nem döntetlen lesz, hanem az egyik csapat nyerni fog, mi pedig folytatjuk a hazai pályán történő nem túl acélos szereplést, akkor rögtön egy forduló után, mondjuk ha a Paks nyer, akkor már 5 pontos távolságban találhatjuk magunkat a dobogótól, ami azért nem egy megfelelő indítás lenne. Szóval szerintem a Diósgyőrnek nyilván nagy a tét, mert ott vannak hátul abban a régióban, de nekünk szerintem még nagyobb a tétje ennek a mérkőzésnek, hogy tudjunk az élbolyhoz tartozni. Rögtön az elején ez szerintem fontos. Én nem akarok összeroppantani senkit itt ilyen súlyokkal, meg tétekkel. Igen, mert babonás vagy tényleg. Hát meg nem csak az, hogy babonás vagyok, hát én arra akarok rácsatlakozni, amit a Balázs mondott a mai interjújában, hogy ne gondolkozzunk előre, hogy akkor melyik meccsen hogy kell pontot szerezni a jövőbe, hanem mindig csak a következő meccsre koncentráljunk, tök mindenki az ellenfél, azt mindig akarjuk megverni, mindig akarjuk a 3 pontot, és akkor, hogyha ez megvan, akkor lehet a következő lépcsőfokra gondolni, és akkor, hogyha a szezon végén ott leszünk, hogy esetleg a következő győzelemmel a dobogó meg lehet, vagy bármi más, ami éppen a célunk, akkor azzal számoljunk. Szerintem mindenképpen nyerni akar a csapat, mert Balázs is elmondta, hogy ha ezután az őszi szezon után egy gyenge tavaszi szereplés lenne, azt nagyon nagy csalódásként élné meg, ő is, meg az egész csapat is, meg szerintem minden szurkoló is. De ennek ellenére továbbra is mindig csak a következő meccsel szabad foglalkozni. 3 dolog, Zalám, amiben szerinted előre kell lépnünk a tavasszal, hogyha dobogón akarunk végezni. 3 mondasz te, meg 3 mondok én. Mondjuk egyesével. Jó. Egyet. Hogy legyen? Kezdjem én? Kezdem én, akkor hát igazából nem is feltétlenül előrelépés kell abban, hanem a csapatnak a jelenlegi pszichológiát, a jelenlegi mentális állapotát azt meg kell őrizni, és ezzel a flow-val kell tovább menni. Szerintem ez a legfontosabb. Szerintem hazai pályán sokkal jobbnak kell lenni, mint amilyenek az ősszel voltunk. Mert hazai pályán egész egyszerűen ennek a DVSC-nek nagyobb erőt kell mutatni, mint amit mutatott az ősszel. Teljesen jogos. Úgyhogy én erre nekem ez az egyik ilyen, amiben szerintem. Jogos az észrevétel. A másik, hogy hát bizonyos posztokon, mint például a csatár, valahogy mélyíteni kell
keretnek a mélységét, annak ellenére is azt mondtam, hogy szerintem nem biztos, hogy jönni fog csatár. Ez tök mindegy, hogy a Sziluéval, a Kohut Mátéval, vagy akár egy új igazolással teszed meg, de valahogy kell, mert a Gyokic és a Sziszokó nem jelentettek alternatívát. Igen, én a védekezésünkkel kapcsolatos lesz a következő. A Varga Ádám azzal, hogy távozott, a legfontosabb láncszeme ment ki ennek a védelemnek, ezért szerintem meg kell találnia egy állandó védelmi négyest, sérülésekről nem beszélek, de szerintem az nem fog beleférni, amit a Navarro előszeretettel forgatgatott egész ősszel, hogy most egy kis Szecska, kis jobbek, most kell a fiatal persze, nem akarom betenni szélsőnek Vajdát, akkor beteszem balvédőnek, ez nem fog beleférni. Tehát, hogy szerintem olyan posztokon ebbe a védelembe olyan játékosnak kell játszani, aki tudja, hogy mit kell azon a poszton játszani, a hátralévő, hány meccs van még? 16? 15. 15 mérkőzésen a bajnokságban. Úgyhogy szerintem itt egy konstans védelmi négyesnek kell jelen lennie, akik úgy össze vannak szokva és úgy védekeznek, mint a Prime Juventusban a Chiellini, Bonucci vezetésével az a négyes. Hasonlóra gondoltam, csak én nem a védekező négyes, hanem a két belső védő és a kapus kapcsolatát akartam mondani, hogy azt nagyon meg kell szervezni, mert ugye még nem tudjuk, hogy ki lesz végig a tavaszi szezonban a kapusunk. Ezt minél hamarabb ki kell találni, hogy ki legyen, és fel kell építeni azt a hármast, a két belső védő és a kapus kapcsolatát, mert azon nagyon-nagyon sok múlik. Nekem a harmadik az pedig nem is a csapatra, hanem a szurkolókra vonatkozik. Tehát látjuk, hogy azért Debrecenben még mindig szeretik az emberek a focit. A klub egyre nagyobb erőfeszítéseket tesz annak érdekében, hogy minél többen járjanak mérkőzésre. Együttműködés iskolákkal, különböző, együttműködések cégekkel, stb. Az egyetemi szektor, a Matchday Fesztivál a kampusz részéről, stb. Minden abba az irányba megy. És szerintem, hogyha mi szurkolók is tudunk mondjuk, ha nem lesznek ilyen 2000-es, 3000-es mérkőzések, hanem ilyen 4000-es, 5000-es mérkőzések lesznek minimum, akkor szerintem az is egy plusz faktor, és akkor az hozzájárulhat egy dobogós szerepléshez. És hozzájárulhat, és akkor legyen egy plusz egy. Tudom, hogy negyedikek lettünk és jól mentünk össze, de ha esetleg, ne adj Isten, nem úgy megy a csapatnak, türelem, szurkolótársak, türelem a csapattal szemben, ne kezdjük el az első necces helyzetnél a kurva gyengét. Ez egy nagyon érdekes dolog, amit behozol, mert szól az mindig. Ha kell, ha nem. Tehát, hogy nyilván szervezett formában ugye egy helyről tud ugye jönni, a B középről. Szerintem egész ősszel nem volt szervezett én most nem a kommentelőkre gondolok, akiknek akkor is kurva gyenge, ha 4-0-ra nyerünk, hanem annak, aki tényleg jár meccs, és tényleg szereti a csapatot. Igen, tehát, hogy egy kicsit tényleg, tehát, hogy örülni annak, hogy itt vagyunk, örülni annak, hogy nem kell hátrafele tekingetni, és mi is éljük meg ezt egy ilyen... Hát úgy, ahogy Balázs. Ja. Minden szuper. Minden szuper, aztán megyünk vele tovább. Jó, tehát szerintem, hogy ezekben tudunk fejlődni, amiket most felhoztunk, akkor ez a dobogó nem álom lehet, hanem egy reális cél, de nézzük majd akkor mérkőzésre. És akkor fiatal percek. Amikbe ugye nem teljesítettünk jól, de mindjárt hozol ide egy ábrát. Így van, egy visszatérő hallgatónk Bundamen 6 kérésére frissítettük a fiatal perces táblázatot. Köszönjük itt szépen. Az egész MB1-nek látjuk a táblázatát. Hogyha megnézzük, akkor az MTK az nagyon-nagyon magasan vezet, és ők tartják is a kvótát, ott az első helyen van az MTK 1-ből. A DVSC viszont csak a 6. helyet foglalja el, ugye a 2568 játékpercével, fiatal perccel. Fiatal perceket. Na most ez mit jelent számunkra a gyakorlatban? Ugye 7000 fiatal percet kell elérni a szezon végére, amit 15 meccsen kell abszolválni. Ezt időarányosan akkor nagyon szarul állunk. Időarányosan nagyon szarul állunk, mert hogyha korábban, amikor mondtam a Cibla, Vajda és Szűcs 3-ast, hogyha ők végigjátszák az egész maradék 15 meccset, és 270 perc van mindegyiknél, akkor is csak 6500-nál fogunk tartani, vagyis 6600-nál, és akkor még be kell rakni melléjük az erdélyit néha, hogy meglegyen, vagy valami más fiatalt, hogy meglegyen a 7000-es kvótaszámunk. Ugye azért a 7000-et mondom, mert ugye tudjuk, hogy az akadémiák mindegyik külön szerződött az MLS-szel, és nem mindenki 7000-re. Nem tudjuk pontosan, nem tudjuk pontosan, hogy mennyi, de 7000 van nyilvánosan kommunikálva, ezért ebből indulunk ki.
És akkor ugye... Ez azt jelenti, bocs, tehát hogyha 7000 alatt lesz, akkor papíron annak az akadémiának elvisz a kiemelt minősítése. Papíron igen. Mert az ennek semmivel van ez a meg... Igen. És ugye ez az NSM-i megállapodás, akkor ugorjunk át a másik táblázatra, ahol a akadémiákat és a nem akadémiákat rangsoroltam. Itt látjuk, hogy a 7 kiemelt állami akadémiából a Loki az jelenleg hátulról a 3. helyen van, és csak a Kisvárda és a Ferencváros van mögöttünk ebbe a tekintetbe. A Fradi az nem tudom, hogy hogyan szerződött, de náluk jelentősen kevesebb a fiatal perc, a Kisvárdán meg ugye a kisvárdai magyarok szerepelnek, a Ilia, meg a Hennagyi, meg a hasonló nevek, akik egyébként beszélnek magyarul. Annyi, hogy már nem játszottak egy meccsel kevesebbet, hanem most már... Igen, nem játszottak egy meccsel kevesebbet, a táblázatban benne van az a meccszám, tehát én visszakerestem, és akkor a 5. fordulóba is beírtam azt, ami el volt maradva, csak innen a táblázatból nem töröltem ki a csillagot. Jó. És menjünk már vissza a másik táblázatra, az összesítésre egy pillanatra. Ott a jobb oldalon kijelöltem sárgával pár csapatot, ugye a Diósgyőr... Bocs, nem a Diósgyőrt akartam, hanem akkor ez elcsúszott, mert a Győri Ettót, meg a Zetét akartam kijelölni, meg a Ferencvárost, meg a Nyíregyházát. Szerintem ugye, ahogy a csapat, igen, ahogy a táblázatot formáztam, úgy alakult ez át. De mindegy, az a lényeg, hogy ezek a csapatok, ha minden igaz, akkor az MLS-es 500 milliót már nem kaphatják meg a szezon végén, azért, mert ugye ott úgy van a szabály, hogy 4+1-nek kell szerepelnie végig, és a 2005 utáni születésének 90 percet a pályán kell lennie, lecserélheted, de akkor másik 2005 után született küldesz vagy be. kiállíthatják, mint tudjuk, és nem kell felhívni az MLS elnök alattassát, hogy megmondja, hogy akkor az, ami a helyzet. Így van. Ugye az ET-nél ott többször előfordult, hogy a 75. perc után nem volt 2005-ös születés, így ők csak a tavalyi 325 millióra pályázhatnak már, mert a percük még meg lehet. Annak ellenére, hogy nem szerepel így. A Fradinál ott nagyon sokszor nem volt meg az, hogy 2005-ös lenne a pályán, csak 2004-es, vagy talán olyan se, nekik is a perc lehet meg. A Nyíregyháza szintén ugyanaz a szitu, mint a Fradi, bár nekik egyébként jóval több nekik azért van fiatal percük ennek ellenére, de nekik se lehet meg az 500 millió. A Győrnek a példája pedig érdekes, mert nekik minden meccsen megvolt a 2005-ös, kivéve a legelső meccsen, ahol 45 percet volt a pályán 2005 után született, akit lecseréltek egy 2004 után születettre, szerintem nem volt meg pontosan a szabály, így lehet, hogy az MLS nekik azt fogja mondani, hogy első meccs elnéztétek, de az összes többin sikerült teljesíteni. Hát nem tudom, hogy az hogy fog alakulni, viszont visszatérnék arra, amit mondtál, tehát hogyha nálunk a Cibla, Vajda, Szücsi 3-as végigjátszik 15 mérkőzésen, sérülés minden nélkül, csere nélkül, akkor is csak 6500-600 körül vannak. 6600, mert az 4050 percet jelent. Igen. Hát viszont akkor, hogyha az Erdélyi vagy az Engedi is beletartozik még ebbe? Erdély és Engedi is beletartozik. Igen, tehát ha valamelyik a kettő közül lesz a kapusunk, akkor az még azt jelenti, hogy ott bőven felé tudunk ennek ugrani, viszont ez nem fog tudni teljesülni. Hát ugye az 1350 percet jelent, hogyha végig ők is a pályán vannak, tehát akkor az már azt jelenti, hogy 7700-nál vagyunk, hogyha a kapus is játszik. Igen, de hogy a Vajda is, a Szücsi is, meg a Cibla is végigjátszom minden meccset, azt szerintem arra nincs esély. És mondok még egy jót, van még egy nehezítésünk, mert ugye úgy van, hogy Vajda Botinak maximum 2000 perce számíthat. Egy pillanat, visszakérhetjük a táblázatot, az összesítőt. És ott látjuk, hogy a Vajda Boti eddig 784 percet játszott, ami azt jelenti, hogy 15 meccs, az már 2000 perc fölött leszünk, mert ugye 10 meccs az 900. És akkor még ez mindig nem jó. Várjál, 15, 1350, nem, nagyjából jó lesz, tehát egy 30 perce lesz, ami nem számít, hogyha végig játszol a szezont. Mert egyébként amúgy meg akkor hát figyelj, valaki más. El fog jönni az a pillanat szerintem, amiről beszéltünk, mikor itt volt Makrai Balázs is velünk, hogy a 29. fordulóba, 30. fordulóba a DVSC fog hozni egy döntést, hogy belátható távolságon van belül neki még valami, vagy azt mondja, hogy gyerekek, itt az akadémiáért kell menni, és akkor most 45 percig egy teljes ifi csapattal fogunk játszani. Figyelj, egyébként nekem a Vajda, Cibla, Szűcs, nálam mind a három simán tudnak kezdőjátékos lenni, tehát én nem félek egyiktől se, hogy játszom. Ja, a Vajda, Cibla, Szűcs, az persze, hát az én se félek, hogy azok végig játszanak. Azt mondom, hogy az is kevés lesz még. Hát ki tudja, lehet, hogy nekünk csak 6500 van mondjuk a szerződés. Ja, vagy lehet, ja, értem. Tehát ez el fog dőlni. Én azt mondom, hogy be fogunk dobálgatni fiatalokat majd a mélyvízbe, mert muszáj lesz.
de azt láttuk azért, hogy a Navarro mester azért sokszor elszalasztott olyan mérkőzéseket, amikor simán játszhatott volna a Vajda is, és mégse játszott. MTK elleni 3-0-as égésünket, ott nem csak a Vajdát, be lehetett volna hozni mindenkit a végére. Igen. Hadd jöjjön a perc, de inkább Gyokics jött. Inkább Gyokics jött, aki azóta meg már ugye ment is. Tehát akkor, hogyha gyorsan bekeretezzük itt a fiatal perceket, de állunk jól. Ha minden úgy alakul, ahogy tervezzük, még akkor se biztos, hogy jól állunk, a nyilvános adatok szerint. Ugye ez a 7000 percre gondolok, ezért számíthatunk még olyan fiatalra, akit most még nem feltétlenül látunk, meg nem feltétlenül játszott, de muszáj lesz majd a tavaszi szezon második felében játszatni. Jó, disznótoros, tornyos rendezvényünk lesz itt vasárnap. Erről egy kis promóciót még tegyünk ide bele a maiba. Fú, hát szerintem a tavalyi disznótornyos, csak a képeit, hogyha valaki megnézi, az bőven jó promó. Tavaly nagyon jól sikerült ez a rendezvény, és azt beszéltük meg, hogy innentől kezdve minden tavaszi nyitófordulót, még a téli hidegbe, azt egy ilyen disznótornyossal fogjuk megfejelni, ahol ugye a szurkolókat látjuk vendégül, de ezt, hogy tudjuk ellenőrizni, hogy a meccsjeggyel kell érkezni, vagy bérlettel. Tehát aki még nem vette meg a meccset, az vegye meg online, vagy menjen el előző nap a shopba és vegye meg. Vagy reggel, nekem tök mindegy. Vagy vegye meg online, vagy ahogy gondolja. Vagy ahogy gondolja, csak a jegyet az Aquaticum felüli bejáratnál fel kell mutatni, mert azért kaptok egy karszalagot, és a karszalag birtokában lehet majd a menüt akár végigkóstolni, hogyha úgy gondoljátok. Viszont, hogyha nincsen karszalag, akkor nem fogunk tudni adni ételt sem. Igen, szerintem érkezzetek időben, már csak azért is, mert 8 órától kapunyítás, 9-től már lehet azért kajálni. Tavaly, amikor hideg volt, jött le a hó 1000-rel, már 9 órakor akkor is ott volt szerintem legalább 200-300 ember, úgyhogy érdemes időben érkezni. Zene lesz, kaja lesz, iszogatni lehet, úgyhogy szerintem ettől jobb ilyen szezonnyitóra nem is feltétlenül van szükség. És lesz még egy csomó remek hazai mérkőzés, amit fel fogunk majd programozni itt egészen a Újpest elleni május 16-ai hétvégi zárás előtt. Igyekszünk hozni újdonságunkat, lesz egy szerkesztőségi brainstormingunk itt ezen a héten még, amikor is ezeket fel fogjuk majd vetni, illetve mivel rengeteget hallottunk arról, és beszéltünk is róla, de kevésbé szakmai szemmel, hogy hát túl teljesít ez a DVSC. Tehát, hogy itt tulajdonképpen itt a számokat, ha megvizsgáljuk, ez ugyanaz, itt ez egy kieső szintű csapat, egy kicsit jobb flowval, úgyhogy hívunk egy videóelemző csávót, aki egy remek ember, a saját szakterületének egyébként egy ilyen kiemelt művelője, és vele meg fogjuk beszélgetni ezeket a haladó statisztikai mutatókat, hogy mégis mit érdemes abból levonni, és hogy egyáltalán van-e ilyen, hogy alul teljesítünk, felül teljesítünk, meg hogy ki lehet ezt vetíteni egy 18-as mintára, amivel ugye nekünk itt most minket itt riogatnak, hogy jön a földbeállás. Hát igen, tekintve a saját rendszereket épített fel emberünk, ami erre van szakosodva. Szerintem lehet, hogy pontosabb képet kapunk, mint az, hogy az M4 kiszámolta azt, hogy most több volt az XG, vagy kevesebb volt az XG. Igen, és akkor ez is egy fontos dolog, tehát, hogy hogyan nézzük az XG-t, kell egyáltalán az XG-t nézni, mi az, amit valójában néznek mondjuk a csapatok, és mi az, ami fontos mutató lehet. Nyilván ezt nem úgy, hogy ilyen titkokat, meg műhelytitkokat elárulva, hogy ki mit vizsgál, de hogy az, hogy mit érdemes egyáltalán nézni, hogyan veszik fel az adatot, hogyan jelölgetik meg a videóelemzők a különböző részeket, hogyan áll össze egy mérkőzésből egy Excel tábla az eseményekről. Ez egy barom izgalmas téma szerintem, főleg úgy, hogy egyre több ilyen laptop edző van a labdarúgásban, egyre többen hiszik azt, hogy azért ezzel foglalkozni kell, de nem feltétlenül úgy, ahogy a köznyelven ez lecsapódik, hogy felül teljesítünk, vagy alul teljesítünk. Nagyon aktuális téma egyébként a nemzetközi fociban, és nem csak itt nálunk, hogy ugye a coaching, meg a menedzselés, hogy akkor most melyik a fontosabb, és egyébként az attitűdök között is nagyon komoly különbség van. Ugye a menedzselés az egy szabadságot ad a játékosnak, a döntés szabadságát, csak azt teremti meg, hogy legyen minél több döntési lehetősége, és az sem a leginkább betervezett módon. Ellenben a coaching a maximális tervezhetőség, ahol meg van rajzolva, hogy kinek, mikor, hol kell lenni, milyen játékhelyzetben, és változó, hogy éppen melyik a célra vezetőbb. Így van, úgyhogy
fogunk nektek hozni remélhetőleg már jövő héten egy ilyen adást. Aztán hétvégén egy kis malaszlakoma, egy kis 3 pont és tapadás a dobogóra, vagy ha nem teszünk terheket, akkor csak mérkőzésre. Élvezzük mi is a produkciót, találkozunk a víztoronyban, aztán pedig a Nagy Erdei stadionban. Hajrá Loki, sziasztok! Hajrá Loki, sziasztok!